Klímát vásárolna, de túl nagy a választék? Nem tudja, mi alapján és hogyan válasszon? Új videósorozatunkban segítünk tisztázni a légkondicionálás világának alapfogalmait. Split klímáknak az osztott rendszereket nevezik, tehát mindazokat a berendezéseket, amelyek egy beltéri és kültéri egységre vannak osztva. Ez a megoldás a legjobb és a legelterjedtebb. Így csökkenthető a legjobban a beltéri zajszint, és növelhető a hűtőteljesítmény. Az inverteres klímák az on-off készülékek továbbfejlesztéséből születtek. Ezek a gépek halkabbak, kevesebb áramot fogyasztanak. Így jobban védik a környezetet és az önpénztárcáját. Üzemelésük sokkal csendesebb, egyenletesebb hőérzetet biztosítanak, nagyobb teljesítmény leadására képesek. Üzemelésük elvi lényegi különbsége a fokozatosságban rejlik. Az on-off klímák a vezérlés kiadása után egy azonnali nagy lökettel hűtik le környezetüket. Majd lekapcsolnak, és ez folyamatosan ismétlődik újra meg újra. Ezzel szemben az inverteres klímák nem csak hirtelen hűtésre képesek, hanem fokozatos terheléssel, folyamatos önszabályozással figyelembe veszik a szükségleteket. Így folyamatos, észszerű üzemelés mellett kevesebb áramot vesznek fel, de egyenletesebb hőérzetet szolgáltatnak. A régebbi on-off készülékeket ma már kezdik felváltani az energiatakarékosabb és hatékonyabb inverteres berendezések. Pár éve már nem hozhatók be az Európai Unió területére on-off légkondicionálók, már csak a raktáron lévő gépek áruba bocsájtása engedélyezett. Amennyiben monokészülékről beszélünk, akkor egy beltéri és egy kültéri kerül beszerelésre az ingatlanba. A multi légkondicionáló esetében viszont egy nagyobb teljesítményű kültéri és több beltéri. Természetesen a kültéri felvevő képessége határozza meg a beltérik számát és azok teljesítményét. Ez a megoldás mindig jóval költségesebb, mint a mono opció. Ezért a multi megoldások helyett általában a több mono felhelyezését szokták javasolni, hisz azok teljesítménye is összeadódik, így azonos eredmény érhető el, kedvezőbb áron. Alapvetően a legelterjedtebbek az úgynevezett oldalfali megoldások. Ezeken túl még létezik parapet, jellegét tekintve ez leginkább egy gázkonvektorra hasonlít, mennyezeti, légcsatornázható konzol, mobil és ablak. Viszont a mobil klímákat jó szívvel egy kereskedő sem szokta ajánlani. Az ablakklímákat pedig már nem hozzák be Európába. Kifejezetten egyszerű kiszámolni, hogy hány kilowatt teljesítményű és hány készülék tudná kiszolgálni az igényeinket. Vegyük a hűteni kívánt terület négyzetméter számát, szorozzuk meg a magassággal. Így megkapjuk a szoba, helység, lakás, légköbméter számát, azután szorozzuk meg 35 000-del, így hozzávetőlegesen megkapjuk a kilowattot.